Üdvözöllek, kedves látogató! A mai videóban egy újabb érdekes kinézetű, párosuljú patás kerül bemutatásra a tülkösszarvúak családjából és az antilopformák alcsaládjából, mégpedig a tatárantilop, vagy más néven szajga. Úgy gondolom, hogy mivel ezt a játékbeli állatkertet az Altaj-hegység lábainál, az Altaj-Tavan-Bog Nemzeti Park helyén hoztam létre, ezért itt nagyon találó, hogy tatárantilop is legyen. Ez az antilopfaj a Természetvédelmi Világszövetség besorolása szerint a súlyosan veszélyeztetett kategóriába volt besorolva egészen 2023-ig, mivel a valamikori milliós nagyságrendű állományaiból 2015-2016-ban a populációi drasztikusan lecsökkentek addigi töredékére. Viszont, mint a főnix madár, amely saját hamvaiból újjászületik, a szajga állományok is úgy születtek újjá, így 2022-ben a populáció újra elérte a milliós nagyságot. A hatalmas állományai miatt voltak a történelem alatt olyanok, akik a nagy tatárantilop vándorlásokat a dél-afrikai csíkos gnók vándorlásaihoz hasonlították, viszont a kettő között a legnagyobb különbség a kontinens volt. Míg a csíkos gnók Afrikában vándoroltak hatalmas tömegekben, a tatárantilopok az eurázsiai sztyeppéken. A jelen időszámításunk kezdetekor élt ókori görög utazó és földrajzi író Sztrabón Szkítia jellegzetes állataként írt róla kolossz néven, amelynek mérete a szarvas és kos között van, és úgy hitték, hogy az orrán keresztül iszik. A tatárantilop elterjedési területei egykoron kiterjedtek az eurázsiai sztyeppék nagy részére. Az ókorban északnyugaton a Kárpátok lábaitól, délnyugaton a Kaukázustól, északkeleten Mongóliáig, délkeleten pedig Dzsungáriáig értek. Dzsungária egy földrajzi régió Belső-Ázsiában, amelyen a jelenkorban Kína, Mongólia és Kazahsztán osztozik. Ősleletek alapján feltételezik, hogy a szajga populációk a holocén-kor, vagyis a mai földtörténeti kor kezdetekor, nagyjából 12 000 évvel ezelőtt még nyugaton a mai Angliáig, keleten pedig egészen Kanadáig terjedtek. A szajga fokozatosan behatolt az Urál térségbe, de nem terjeszkedett Dél-Európába. Egy 2010-es tanulmány kimutatta, hogy a késő pleisztocén, holocén óta hirtelen nagy csökkenés következett be a tatárantilop genetikai változatosságában, valószínűleg a populáció szűk keresztmetszete miatt. Manapság viszont a területei lecsökkentek Kalmuk-földre, amely az Oroszországi Föderáció egyik köztársasága. Az ugyancsak Oroszországi Föderáció asztraháni régiójára, Kazahsztán egyes zónáira és Üzbegisztán nyugati részére, valamint Mongólia nyugati részén egy kis területre. Kínából a múlt század második felében pusztult ki. A kazahsztáni populációk egy része telente elvándorol Üzbegisztánig, sőt akár Türkmenisztánig. Tehát, ha a mostani területei a valamikori területeinek nagyjából 10%-át teszik ki, és ezen jelen pillanatban körülbelül 1 millió felnőtt egyedél, akkor elképzelhető, hogy mekkora csordák vándorolhattak az ókorban a sztyeppén. A fajta tudomány számára először Carolus Linnaeus írta le 1766-ban, Capra tatarica néven, a Systema Naturae 12. kiadásában, és a kecskeformák alcsaládjába sorolta, de 1843-ban John Edwards Gray átnevezte Saiga tataricára. 1945-ben George Gaylord Simpson amerikai paleontológus átsorolta egy külön nemzetségbe Saigini néven, de meghagyta a kecskeformák alcsaládjában, amelybe bekerült a tibeti antilop is.
Az 1990-es években a tudósok filogenetikai vizsgálatok alapján rájöttek, hogy a tibeti antilop közelebb áll a kecskeformákhoz, viszont a szajga az antilopformákkal van rokonságban. Két alfaját ismerik el, de vannak olyan tudósok is, akik a két alfajt külön fajnak tekintik. A nominális a Linnaeus által leírt alfaj, amely jelenkori elterjedési területe az Orosz Föderáció, Kazahsztán és Üzbegisztán egyes részeire terjed ki. A másik alfaj kizárólag Mongóliában él, neve Saiga tatarica mongolica, és ezt egyesek a valamikori pleisztocén korban élt Saiga borealis relictum populációnak tekintik, vagyis külön fajnak. 2013-ban a Cambridge Egyetem kutatói nukleáris és mitokondriális DNS vizsgálatokat végeztek, és megállapították, hogy az antilopok alcsaládján belül a szajga, az Antidorcas, vagyis a vándorgazella és a zsiráfnyakú gazella, más néven Gerenuk testvérkládja. A fotón látható az antilopformák kladogramja. A kladisztika a biológiai rendszertanban a leszármazási mintázatokat feltáró módszertan, ahol kladogramnak nevezett gráfokkal ábrázolják a bizonyítható vagy feltételezett leszármazási viszonyokat. A tatárantilopról minden alkalommal a Csillagok háborújának kocsmáiban megjelenő érdekes kinézetű lények jutnak eszembe. Olyan, mintha az épp csempészüzletet kötő Han Solót keresnénk a kocsmában, közben meg átsurranunk pár épp kocintani készülő humanoid szajga között. Nagy fején ormányszerű orra hatalmas, orrjukai lefelé nyílnak. A párzási időben a hím szakált növeszt a nyakára, orrát felfújja, így még inkább ormányszerűnek néz ki. Az állat hossza 100-146 cm közötti, 6-13 cm közötti farkával toldva. Marmagassága 60-80 cm, súlya pedig 21 és 69 kg között lehet. A szexuális dimorfizmus egyik jele, hogy a bakkok nagyobbak, mint a tehenek. Nyári szőrzetük a sárgától a vörösig terjed és gyapjas. A mongóliai alfaj esetében akár homokszínű is lehet, hossza pedig 18-30 cm közötti. A téli szőrzetük hosszabb és tömött, 40-től 70 cm közöttire nő testük minden részén, színük pedig halvány, szürkésbarna. Hasuk általában fehér, vékony lábukon két szív alakú patás ujj van. Ezekkel a vékony lábakkal futás közben akár a 80 km/h sebességet is elérhetik. Évente kétszer vedlenek, egyszer tavasszal április-májusban, a másik vedlés pedig októbertől december elejéig tart. A szexuális dimorfizmus a szarvak esetében is megmutatkozik, mivel szarva csak a baknak van, illetve ami meglepő, de nagy ritkán egy-egy nősténynek is nőhet szarva. A szarvon 8 és 20 közötti gyűrű található, hátrafele hajlik és átlátszó borostyán színű. A nominális alfaj szarvának hossza 25-33 cm között terjed, míg a mongóliai alfaj esetében maximum 22 centis lehet. A tatárantilopok csordákban élnek, félsivatagokban, sztyeppéken, füves területeken vagy nyílt erdőkben, vándorlás közben legelészve. A vándorlás idejére a kisebb csordák egyesülnek, így hatalmasra nő egy ilyen vándorló szajgasereg. A területeken sosem végeznek teljes növényzetpusztítást, hanem csak részben legelik le, majd tovább vándorolnak, így a növényzet gyorsabban újra tud nőni. Vándorlásaik alatt hatalmas területet járnak be, akár széles folyókon átúsznak, de elkerülik a meredek vagy nagyon egyenetlen területeket. Habár jól bírják a szélsőséges időjárást is, a tartós kemény tél mégis megviseli őket. Például az 1953-54-es kemény tél alatt az állomány közel 40%-a elpusztult. Ugyanígy megviselhetik a nagyon nagy melegek és a szárazság is. A különleges orrukkal képesek kiszűrni a port,
amely a vándorlás legelészés alatt felkavarodik. Képesek hűteni magukat nagy meleg idején, és felmelegíteni a nagy hidegek idején a belélegzett hideg levegőt. Táplálékuk fűfélék, lágyszárú növények, alacsony növésű bokrok, zúzmók. Ezen növénytípusok között több mint 120 növényfajt esznek, köztük olyanokat is, amelyek más állatok számára mérgezőek lehetnek. Éjszakára mélyedéseket kaparnak a talajba és abba fekszenek. Érzékszerveik kifinomultak, így éjszaka is éberen figyelnek a lehetséges ragadozók közeledésére. Természetes ellenségeik a farkasok, de a fiatal egyedekre veszélyt jelentenek a rókák, pusztaisasok, szirtisasok és a hollók is. A párzási időszak novemberben kezdődik. Ilyenkor a bakok megküzdenek egymással a párzás jogáért. A győztes általában egy 5-10 nőstényből álló háremet nyer, de a hárem néha akár 50 nőstényből is állhat. Gatyát felkötni, ha már győztes lett, akkor teljesítenie kell. 5 hónapos vemhesség után a nőstények összegyűlnek csoportos szülésre, majd életet adnak 1-2 borjúnak, viszont a legtöbb patás állattól szokatlan módon a szajgák esetében ez 2/3 esetben inkább ikerszülés szokott lenni. Az elválasztás 4 hónapos korukban történik, és míg a tehenek már 7-8 hónapos korukban elérik az ivarérettséget, a bikák csak 2 éves korukban. A szajgák élettartama 10-12 év között van. A tatárantilopot vadászták ősidők óta a húsáért, amikor a húsa az elterjedési területén élő népek számára túlélési fontossággal bírt. De felhasználták a bőrét és a szarvait is. A populáció már az ezredfordulón veszélyben volt, ugyanis a Szovjetunió széthullása után a tatárantilop ellenőrizetlen vadászata hatalmas méreteket öltött, és erre ráadás volt a szarvaik iránti kereslet, ezt pedig segítették az orrszarvúvédők kampányai is, akik így akarták csökkenteni az orrszarvúak szarv miatti orrvadászatát. Egy másik tényező a minden állatot érintő területek csökkenése, a vízforrásokhoz való hozzáférési nehézségek és az olyan területekre való visszaszorulás, ahol az éghajlat akár naponta nagy változásokon megy keresztül. A videó elején már a főnix újjászületéséhez hasonlítottam a tatárantilopfaj újjászületését, amely története a kihalás szélére sodródással kezdődött a 2015-16-os tömeges pusztulások miatt, amit egy ismeretlen kór váltott ki. 2015 májusának végére Kazahsztánban több mint 120 000 szajga tetemét találták meg a mezőkön, elhullva, puffadt bendővel, amire nem találtak magyarázatot. Ezt később azzal magyarázták, hogy lehetséges, hogy az állatok bendőjében elterjedt egy olyan baktérium, amely amúgy is előfordul bennük, viszont hirtelen az éghajlatváltozás miatt halálossá vált az állat számára. 2016 végén a mongóliai állományban is történtek nagy veszteségek egy fertőzés miatt, amelyet a kiskérődzők pestisének nevezett vírus okoz, és erősen fertőző és halálos kimenetelű a kecskék és juhok számára. Szerencsére azóta a vírusfertőzés is eltűnt, és a halálos baktérium is helyreállt előző viselkedési stílusára az állatokban. Ráadásul a kormányok is beszigorítottak az orrvadászat ellen, így a populációk gyorsan elkezdtek növekedni, és mára már újra elérik a szinte 1 millió felnőtt egyedet. Így 2023. decemberében a fajt áthelyezték a súlyosan veszélyeztetett kategóriából a mérsékelten fenyegetett kategóriába. Hogy melyik állatkertben találhatunk tatárantilopot? Hát a forrásaim szerint jelenleg a világon sajnos csak 2 helyen tartják ezeket az állatokat. Az egyik a Hersoni területen található Ascania Nova Nemzeti Park, de ennek a populációnak az állapotáról szerintem most senki nem tud biztosat mondani. A másik hely Kazahsztán legnagyobb városának és volt fővárosának, Almatinak az állatkertje.
A többi szajga kint kóborol vagy a sztyeppén, vagy réges-régóta egy messzi-messzi galaxisban. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot. Ha tudsz még hozzáadni érdekességet, írd meg kommentben, hogy más is tudja. Kövesd a bejegyzéseket hírekről és szavazásokról. Iratkozz fel, lájkolj, csatlakozz, légy be, STV. Minden linket megtalálsz a leírásban, ahogy megtalálod a különböző állatkategóriák listáit is, mint például az összes eddig bemutatott párosuljú patás videóját magába foglaló listát. Köszönöm, hogy megnézted! Az erő legyen veled!